úttörést szenvedett, Titanic segítségére sietett. Az Adrián is történt számtalan tengeri katasztrófa a görögök óta a mai napig. Számtalan hajóroncs fekszik a tengerfenekén, melynek meglátogatására csak tapasztalt búvárok vállalkoznak, persze a roncsokat jól ismerő vezetők segítségével, akik nem csak a búvárok testi épségére vigyáznak, hanem a nemzeti kincsnek számító elsüllyedt hajókra is. Azonban kincseket bizonyára nem rejtenek ezek a hatalmas vasszerkezetek, melyeket már a tenger élővilága birtokol. Mindegyik hajóroncsnak megvan a maga tragikus története. Most a Baron Gauch, az egykori luxushajó ebédlőjében járok, melyet 1908-ban a skóciai Dundee városban építettek. A 86 méter hosszú gőzöst az osztrák-magyar monarchia haditengerészete bérelte ki 1914-ben. Katonai csapatokat szállítottak Cattaróba, a visszaúton pedig evakuált civil lakosságot, főleg nőket és gyerekeket. 1914